készül a Fidesz a választásra, és nem bízza a véletlenre, meg arra, jaj, tudjátok, hogy is hívják. Na, demokráciára. Lemondatták a médiatanács elnökét, bocsánat a rossz hangsúlyért, lemondatták a média tanács elnökét, mert így még a mostani parlament ki tudta nevezni az utódját a következő 9 évre. Tehát ha az ellenzék nyerne 3 választást egyhuzamban, na akkor válthatnának majd ezen a poszton. De a magyar közjogi működés egyre jobban hasonlít egy Squid Game spin-offra. Lehetetlen küldetések hátán. Szeretném megnyugtatni a kormánypárti polgártársakat, akik csak annyit hallottak meg az előző hírből, hogy egy remek munkát végző fideszes elvesztette az állását, hogy Karas Mónika asszonyság bruttó 60 milliót kapott a távozásért, ami azért egy elég komoly lelépési pénz még a versenyszférában is. Hát még Svájcban is. Főleg, hogyha valaki azért távozik, mert új szakmai kihívásokat keres és önszántából lép le. Végre egy terület, ahol nem csak felzárkóztunk Ausztriához, de kormányzati végkielégítésekben már előzzük a nyugatot. Tehát 60 millió, az egy Wall Street-i bankárnak is nagyvonalú lelépési pénz. És a magyar állam nem csak gavallér az adónkból, hanem egy elképesztően hatékony és profi gépezet is. Abban a pillanatban beriasztott a rendszer, hogy Karas asszony összecsomagolta a személyes holmiát, és elindult a kijárat felé a papírdobozzal, benne egy orchidea, családi fotó, Orbán Viktor portré és az év média tanácselnöke díj 2017 plakett. Supermanager alert! Az történt, mint a PSG-nél, amikor kiderült, hogy a Barcelona bajban van és el lehet hozni Messit. Hát bizony, itt szabadon kószál egy supermanager, akit le lehet vadászni. És hát Zidane sem a jófogásállás keresőben cserkészte be Florentino Perez, meg a PSG-se a focista jobline-on találta Mbappét, hanem váratlanul, mint héja, a pocokra úgy csaptak le rájuk, épp ahogy a kormány fejvadászai az új szakmai kihívásokat kereső közigazgatási csúcstermékre, mint Boba Fett Han Solo-ra. Későn eszmélt, így nem tudott se a Google, se az Apple ajánlatot tenni, a LinkedIn sem dobott fel semmit ennek a top manager Wonder Woman-nek, sőt a profession.hu-n sem csaptak le erre a Madame Ayakokkára, erre a Stephanie Ballmerre, erre az Elena Muskra, mert még mindenki bénultan várakozott, az ingyen igazolható szupersztárt kinevezték a másik top csapat, az állami számvevőszék elnök helyettesének potom havi bruttó 4 millióért 12 évre. Hát nem egy második János Pál, de a Ratzingert veri. Őt leváltani 4 választás egyhuzamban, Tisza Kálmán vagy Churchill sem lenne ehhez elég. Jaj, elképzelem, ahogy felébredt Karas Mónika reggel, 12 perc YouTube monszújóga Gessler Dorottyával, 2 aktimel kölessel és csiamaggal, váltott meleg-hideg vizet, zuhany, majd 10 perc Brian Tracy motivációs előadás a Spotify-ról Szabó Péter szinkronjával, és elszabadultak a gondolatai. Ah, faszom, 4,5 milliót keresek havonta, de ennek a Brian Tracy-nek teljesen igaza van. Követem az álmaimat, új szakmai kihívásokat keresek. Legyek digitális benszülött Kambodzsában, vagy Katmanduban vár a megvilágosodás. Ízek, imák, szerelmek, Olaszország, Bali, India. Nem, Jézusom, nem, dehogy is, nem. Az állami számvevőszék elnök helyettesi posztja. Na, ott ki tudnék teljesedni szellemileg és lelkileg. Mint hogyha fölmondana egy iskolaigazgató Moson-Magyaróváron önszántából, hogy új szakmai kihívások elé nézzen, kapna 60 milliót, majd egy hét múlva már ő lenne a Csömöri gimnázium igazgató helyettese havi 4 millióért. Nagyon életszerű. De azért az állami szektorban sem járnak el mindenkinek a svájci végkielégítések. Völner Pál igazságügyi államtitkár szemét például rongyos 4 millióval akarják kiszúrni, miután lebukott azzal, hogy papírzacskóban vitték neki a milliókat az általa felügyelt végrehajtók. De igaz, hogy ő nem kereste az új kihívásokat, hanem az új kihívás találta meg őt, csapatépítő tréning Aurélióval Sopronkőhidán.
ez egy remek lehetőség lesz mindkettejüknek a szakmai fejlődésre, a tapasztalatcserére, továbbképzésre, hiszen Aurelio önbíráskodás miatt került börtönbe, a saját pénzét akarta behajtani, Völner államtitkár meg a végrehajtó maffia keresztapja. Elképzelem, ahogy ülnek egész nap a zárkában, és Aurelio a fasz helikopterezés mesterfogásaira oktatja Varga Judit helyettesét. Na figyelj ide, Palika! Félkemény a cucc, hasból, kórizmokból indítjuk lambadaszerűen a csípő mozdulatokat, és már repül is az aerokaritas, drón dinamikával pergetjük a brét. Bocsánat a kifejezésért, államtitkár uram, csak hát a gyakorlatiasság véget mondom, így na, gyerünk, Palika, pörögjél föl! Völner államtitkár meg a praktikus ismeretekért cserébe arra tanítja Auréliót, hogy hogyan boldoguljon a szabadulás után, például, hogy hogyan kell kitölteni a belépési nyilatkozatot a Fideszbe. Hát ez lesz a mesterszak a bűnözés egyetemén. Én nagyon remélem, hogy Völner Pál a publikálást nem függeszti fel, nagyon hiányoznának az elemzései a Mandinerről. Ez például annyira jó volt, sérelmezi a baloldali közpénzlopást és a sikkasztást, azt állítja, hogy Gyurcsány helyett az emberei mennek a sitre. De ilyen persze csak a baloldalon lehetséges. De hallgattassék meg a másik fél is, lássuk, hogy a Hír TV kőkemény kérdéseire hogyan válaszolt a keresztény konzervatív végrehajtó maffia kápó. Önt egyébként egy ilyen nagyon korrekt, nagyon higgadt politikusnak ismerjük az interjúkból. Többet kellene beszélgetni. Igen? Milyen lényegre törő kérdés és milyen lényegre törő válasz? Többet kellene beszélgetnünk. Hát mindent lehetett tudni, a Völner soha nem már... Völner? Völner. Völner soha nem árult zsákba macskát. Hát milyen higgadtan kikérte magának, hogy korrekt lenne, nem? Igazi don. Én amikor először láttam ezt a riportot 2 éve körülbelül, nem értettem, hogy mi a fasz csinál egy államtitkár egy kőbányában, ugyanis a 20 perces riportfilm harmada ott zajlik. Hát de most már értem. Többféle mafiózó típus létezik, a húsfeldolgozós, az építkezéses, a temetkezési vállalkozó, az autóbontó, a szeméttelepes és a kőbányás. Mi az, amit tanult tőle? Hát szerintem az elegancia, a nagyvonalúság, a tények pontos ismerete. Ha nem mondta volna, hogy Várszegi Asztriktől tanulta az eleganciát, a nagyvonalúságot, a tények pontos ismeretét, én azt hittem volna, hogy ez az ember nagyon sokat nézte a Sopranost és a Nagymenőket. Hogyha az ember megéli a hitét, akkor talán látszik a cselekedetein is, hiszen... az az elsődleges elvárás, mert beszélni mindenki tud. Milyen szerény ember, nem? Hányszor próbálta visszautasítani a milliókkal telerakott papírzacskókat? Jaj, az vesse rá az első követ, aki még nem bukott el a keresztény erkölcsiségben, miközben megszervezte a végrehajtó maffiát. Én ezzel az emberrel nem szórakoznék, aki tartozik neki, mostantól ne a minisztériumba vigye a zsét, hanem a Hír TV riport alapján inkább ide. Nagyon kedves kis, de egyszerű templom az, ahova jár. Igen. Minden hétvégén, vagy általában, mert ugye több templom is van, amit meglátogat. Ajajajajajaj. Veszélyes ez a buzgó kereszténység. Szerintem ez vezette rossz utakra az államtitkár urat. Olvasta, hogy előbb jut át a teve a tűfokán, mint hogy a gazdag ember a mennyországba kerüljön. Hát keresett gyorsan egy olyan pártot, ami az olcsó munkaerőben, az alacsony szociális juttatásokban utazik, mert mégsem járja az, hogy egy üdvtörténet szempontjából hibás gazdaságpolitika kizárja az embereket a mennyországból. Szegény nyugatiak, hiába álma szép házak, a nagy autók, a magas fizuk, ezzel nem fognak átjutni Szentpéteren. De aztán államtitkár lett, és azt mondta, hogy jól csinálja a Varga Misi meg a Viktor, de sajnos nagyon nőnek a bérek. Túl erős a világpiaci konjunktúra. Hát hogyan tudnék én segíteni embertársaimon, hogy a mennyországba jussanak? Mi ebben az országméretű evangelizációban az én küldetésem? És az egyik nap meglátogatta a mi pálapostolunkat az Úr angyala, egy kopasz, fuchsos, kigyúrt bűnöző képében, és azt súgta, végrehajtás! Azoknak a szerencsétlen, bajban levő embereknek elárverezzük mindenét, jó, olcsón, nekik már tuti, hogy nem a gazdagságon fog múlni a helyük a túlvilágon. Pál meg volt annyira buzgó keresztény, hogy azt mondja, ámen.
Én eddig sajnáltam a végrehajtókat, mert úgy voltam vele, mint azokkal a munkákkal, amiket valakinek muszáj megcsinálni, de mindenki utálja őket, mint a BKV ellenőr, a rendőr, a hullamosó, a rendőr, az ügyvéd, a hóhér, nem tudom, valamit kihagytam-e. Ja, a rendőr. Szerintem tök igazságtalan. A nagy részük nem szemét akar lenni, csak szeretne valamiből megélni, vagy van egy perverz vonzódás a mások csicskáztatásához. Na jó, ők tényleg szemetek, de hát nem mind ilyen. Erre kiderül, hogy a végrehajtók még fizetnek is azért, hogy elárverezhessék, meg elvehessék más tulajdonát. Még a börtönt is kockáztatják érte. De eddig nem volt fantáziám elképzelni, hogy hello, Béla vagyok, BKV ellenőr szeretnék lenni, kit kell megkennem? És azt sem értem, hogy a végrehajtást miért magánvállalkozók csinálják. Ez tényleg egy nagyon érzékeny terület. Valaki elveszíti a házát, az autóját, a megtakarításait, az ékszereit, a laptopját, többnyire azért, mert hitelt vett fel, vagy kezességet vállalt. És ilyenkor az állam nem ám megpróbál a lehető legkorrektebben és legtisztességesebben eljárni, hanem azt mondja, hogy ej, kigyúrt Szolis Emrihárt klónok, masszírozzátok ki még a szart is ezekből a szerencsétlenekből. Ilyen alapon miért nem privatizálják a rendőrséget vagy a bíróságot? Mi lesz a következő? A parkolási büntetést az ukrán maffia fogja behajtani. Azért a magyar politika a nagy szemfényvesztések tárháza. Itt az ájtatos keresztény mintapolgár, aki a végrehajtó maffia feje, de volt itt MSZP alelnök, aki éhségmenetet szervezett, miközben 100 milliókat parkoltatott egy titkos bécsi bankszámlán. A baloldalon Horn Gyulán kívül minden miniszterelnök milliárdos volt, a jobb oldalon meg Antal Józsefen kívül ez az egylet milliárdos. Ennyi rossz fej ember között felüdülés az ezer arcú nevettető Peter Griffin visszatérése a magyar közéletbe. A megüresedett államtitkári posztot ugyanis Répási Róbert kapta meg, aki civilben a Family Guy múzsája. Nagyon remélem, hogy nem fog nagyobb hülyeségeket csinálni, mint Peter a sorozatban.